A műsorszám 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Itt az új és sok jó séffel. Nem kell többé péter. A teletál főzzel bőséggel. Rendes étel. Húsimádott vagy fogy és vegán. Nem kell többé péter. Egyél naponta friss kaját. Boldog új évet kíván a Teletál! Figyelem! Következő műsorunk megtekintése 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Oh, my gumdrops, Free Smarters! What, Brown Ruby? Look at this little fella. He's the same color as